Sziasztok srácok, Bogdán vagyok, és a mai videómon pedig Grow Garden lesz, de pedig most egy eventet, megmutatom, hogyan tudsz egy ilyen ilyen eventet, ahogy lehet nevezni, csinálni. Az összes termékedet, amit tudnál, próbáld bele, megmutatom mi hova, próbáld összeszedni az inventoryba, és ez annyi kell jöjjön. Szóval, itt vannak még a mangók, azok is kéne. Meg a kókusz, meg minden, jajjá. Úgyis annyi pénzem van, hogy nem kell több. És akkor megnézzük gyors. Micsoda dolog van itten. Összeszedjük kb. Az összeset. Felmegyek gyorsan a kókuszfámra. Aha, szóval maxos úgymonva a backpack. És most ide jöttök ehhez, fontos, hogy ebben az eventben legyetek még. Ide jöttök ehhez a csávóhoz, és akkor itt írja ezt a 3-as, megnyomjátok, és akkor belead, mint például én beleadtam 400 darab gyümölcsöt, meg nem, 200 darab gyümölcs, meg paradicsom, meg ilyen össze-vissza, és akkor most van 604 pontom. Ha kiül az 1400, akkor, vagy 500, nem tudom, akkor lesz egy event, egy ilyen makkos event. És ez nem tudom, egy ilyen elég menő dolog. És úgy tudom, csak is nálam működik, nálad, nem tudom. ASMR most következik. Ott. Oh, okay. Nem tudtam, hogy ilyen is van. Kifosztjuk a termést teljesen. Gyors egy tojáscheck. 11 perc. Bajlan. Maxos a backpack. Szóval még egyszer oda megyünk. És ez ilyen őszi event. Aha. Még kb. 470 darab pont kell. Halló. Kicsit laggolok, nem tudom mi. Nem tudom, lassat egy kicsit. Azaz, bemeljük. Így, bemeljük 300 órát. Alex.
2029. Elég okos. Azaz, emeljen! Nem tudok pár mangot. Szóval maxos. És úgy jöttem vissza, hogy 400-500 pontot kapsz. Ha tele van a backpack. Léci. Hello. Még egy kicsi. És innen kamozom. Ez megéri. És bizony. Mit jössz át a gerdámbe, Alex? Szóval, őszintén mondva, most ebben a pillanatban egy eventet fogok elindítani magamnak. 1, 2, 3, 4, 5. Látjátok? Event. És kb. Egy 5 percig van nektek ilyen event. Elindult a PES. Azaz. Nice. És talán nem tudom mennyi szerencsével. Talán hogy kaphatok hogy is mondjam, kaphatok ilyen gyümölcsöket, amik ilyen nagy állatot, hogy ilyen őszi makkos fajta kinézete van. Na, itt vannak a bambó. Az Alex az mit csinál? Amúgy. Gyorsan kidíszítem a kertemet még. Így bejáratként nem rossz. Na, én azt mondom, hogy így jó lesz. És amondó vagyok, hogy ez a videó ennyi is lett, Bogdán voltam. Na, ciao! Subscribe and like the video.